A Garmin a navigálás Rolls-Royce-a, ahogy Beethoven a zene Mozartja. Egy nagy presztízsű cégről van szó, de természetesen ez az árképzésen is meglátszik. Mai alanyunk, a Garmin Nuvi 40 természetesen pont nem egy prémium kategóriás, hanem egy belépő szintű modell. Egy 4,3-szoros kijelzőjű készülékről van szó, és ennek a Nuvi 40-esnek épp ez az egyetlen különbsége az 50-eshez képest, hogy fizikailag kisebb, viszont mindkettőnek 480x272 pixel a felbontása, és igazából nekem pont azért volt szimpatikusabb a 40-es készülék, mivel ez fizikailag kisebb, ezért a pixel sűrűsége sokkal jobb lesz. Aki nagyon a felbontásra gerjed, az inkább használjon térképet, ezen nem látszódnak a pixelek. A Nuvi 40 egy nagyon egyszerű céleszköz, ezzel nem tudunk se zenét lejátszani, nem tudunk internetezni. De mire jó? Navigálásra, de arra nagyon. A formatervezők sem erőltették meg magukat, de én ennek kifejezetten örülök. Egy nagyon kis letisztult készülékről van szó, egy darab bekapcsológomb van rajta, és ennyi. A hátulján pedig találhatunk egy hangszórót, azért itt megjegyezném, hogy nagyon jó minőségű a hang, nem torzít, tök jó. És ahogy a többi Garminnál is megszokhattuk, a Nuvi 40 kijelzője is átlagfeletti minőséget produkál, a legnagyobb napsütésben is jól látható és nem tükröződik. Az akkumulátor pedig akár magas fényerő mellett is közel 2 órát kibír. Van egy USB-s töltőnk, aminek igazából az a különlegesség, ami nekem nagyon tetszett, hogy van egy ilyen kis derékszögű törés benne, és így, ugye amikor bedugjuk a készülékbe, nem így áll a kábel, hanem így. Van egy ilyen kis tappancsos tartunk, igazából ezt egy ilyen gömbcsuklós megoldással csinálták meg, ezt szét is lehet szedni. Van még egy microSD foglalatunk is, ahol be tudunk tenni memóriakártyát, amire további térképeket tudunk feltölteni. Ja, és még valami. Ez nem gyári tartozék, ezt külön kell megvenni. Amúgy így néz ki a gyári doboz. Az univerzális kínai csodaeszközökkel ellentétben a Garminnál egy kézben van a szoftver és a hardware is, így egy nagyon jól optimalizált és stabil rendszert kapunk. Ahogy a nagyokosok mondják, a puding próbálja az evés. Szóval lássuk, mit tud ez a kis cucc. Ez egy egyszerű kínai navigációnak a tartója, ez pedig a Garminé. Mindjárt kipróbáljuk, hogy melyik a jobb. Nem is kell már kipróbálni. A Garmin tartója egyrészt kompaktabb, sokkal stabilabb és sokkal kényelmesebb használni. Ahhoz, hogy ennek a pozícióján változtatni tudjunk, ahhoz ezt a kis gyűrűt itt meg kell lazítani, és csak utána tudjuk beállítani a megfelelő pozíciót. A Garmin sokkal egyszerűbben és elegánsabban oldotta ezt meg. Mint mutattam, ugye szét tudjuk szedni ezt a kis tartót, és egy ilyen kis gömbcsukló segítségével tudjuk mozgatni. Kell ennél jobb? Akkor lássuk a medvét, be is kapcsoljuk. Ő elég gyorsan bútol, viszont azért elmondom, hogy nem fogunk minden egyes funkción végigmenni, megpróbálok inkább csak a lényegesebb dolgokra rátérni. Itt kapunk egy ilyen kis figyelmeztetést, ezt elfogadjuk. Így néz ki a főmenü, mint látjátok, nagyon egyszerű, ugye innen tudunk rögtön navigálni, illetve térképen böngészni, tudunk hangerőt állítani, és a beállításokat is innen érjük el. A navigációra, ha rámegyünk, itt tudunk beállítani olyat, hogy mi alapján tervezünk útvonalat, hogy ugye inkább a távolságot vagy a gyorsaságot preferálja, és itt az elkerüléseknél tudjuk beállítani azt, hogy milyen típusú utakat ne használjon a tervezés során. Itt vannak a térképre vonatkozó beállítási lehetőségek. A térkép nézeténél ugye van a szokásos 3D, ugye a felülnézet, illetve van egy olyan, hogy mindig ugye az éjszak van felfelé. Az útnapló egy nagyon hasznos funkció, ez annyit tud, hogy egy nagyon kis stílusos babakék kis vonalkával berajzolja a térképre, hogy éppen merre jártunk.
Illetve, hogyha itt rámegyünk az infóra, megmutatja, hogy a rendszer épp melyik térképet használja. Ez azért fontos, mert hogyha a microSD kártyán berakunk további térképeket, akkor ezen a felületen tudjuk kiválasztani, hogy melyiket használja a rendszer. Ez egy magyar fejlesztésű térkép, ami egyébként csak Magyarországot tartalmazza, viszont talán még részletesebb is, mint a City navigátor, ami ugye a drágább készülékeken van. Ugye a kijelzőnél ott ugye a szokásos éjjeli, nappali színeket tudjuk kapcsolgatni, illetve hát nyilván van egy automatikus, amikor magától átáll. Nagyon jó pofa dolog ez a képernyő fotó funkció, ha ezt bekapcsoljuk, akkor ugye itt megjelenik jobb oldalt egy kis fényképező, arra rányomunk, és már készült is egy képernyőmentés. És a fényerőt is tudjuk itt állítani, de igazából ez sokkal kényelmesebb, hogyha bármikor csak simán megnyomjuk a bekapcsoló gombot, és ugyanúgy tudjuk állítani. Ha navigálni szeretnénk, akkor a következő lehetőségeket kapjuk. Ugye meg tudunk adni egy konkrét címet, illetve egy gombnyomással rögtön már a hazafelé tudjuk tervezni az útvonalat. Vannak az érdekes helyek, itt is név szerint rá tudunk valamire keresni, vannak éttermek, benzinkutak, szállások, stb. Úgyhogy igazából itt szépen kategorizálva vannak az érdekes helyek. A korábbi találatokat gondolom nem kell magyaráznom. Na most a kedvenceknél van egy nagyon érdekes dolog, hogy itt is létre tudunk hozni külön kategóriákat, például barátokat, vagy például én az Aladár nevű ismerőseimnek létrehoztam egy külön Aladárok kategóriát. Ha kereszteződést szeretnénk megadni, mert nem tudjuk a pontos címet, akkor ugye erre is találunk külön gombot, de ha még egy utcát se tudunk, akkor csak simán települést is tudunk választani, illetve van egy ilyen funkció, hogy térképen megmutatjuk neki a pontos helyet, és hát természetesen GPS koordináták alapján is tud navigálni. És akkor nézzük, hogyan is navigál ez a kis eszköz. Ugye amikor a célunkat megadjuk, akkor kiválaszthatjuk a várost, vagy bepöttyöghetjük az irányítószámot, vagy ezek kiadásával csak simán beírjuk az utcanevet, amit épp keresünk. És hát ugye mi a Gusztáv utcát keressük, és tök jó, mert csak 3 betűt kellett beütni, és akkor még egy házszámot is oda bigyeztünk neki, és már mutatja is a térképen, hogy ez pontosan hova esik. Ugye az elmentett kedvenceknél meg lehet adni a ikonokat, és ezekkel mutatja is a térképen a kedvenceket. És akkor induljunk is. Menj tovább 850 métert, majd hajts be a körforgalomba. Na most a kijelzőn egyébként mutatja, hogy hány kilométer van még hátra a célig, mutatja, hogy az adott úton épp mennyi a megengedett sebesség, illetve azt is, hogy mi éppen mennyivel megyünk. Egyébként bármikor rábökünk a térképre, akkor ugye átvált egy ilyen felülnézeti nézetre. 450 métert, hajts be a körforgalomba, majd menj ki a 3. kijáraton, jobbra. Hajts be a körforgalomba, majd menj ki a 3. kijáraton, jobbra. Menj tovább 350 métert, majd fordulj jobbra. Hát nézzünk itt is egy újratervezést, hogy mondjuk itt elmegyünk jobbra. Menj tovább 200 métert, majd fordulj balra. Fordulj balra, majd fordulj jobbra. Fordulj jobbra. Érkezés a célponthoz, a bal oldalon.